Sziasztok! Őszre szép nagyra megnőttek a karalábék a veteményesben. A piacokon és a zöldségesnél is olcsóbban lehet most hozzájutni. Én ilyenkor szoktam üvegben tartósítani. Elállom, hogy elég sokáig hűtőben, pincében, sőt a mostani időjárás mellett sokáig kint lehet a kertben is hagyni, de azért érdemes ilyenkor tartósítani. Fogyasztás mellett praktikus üvegbe is tenni, főleg ha már tele van a fagyasztó. Nagyon könnyű a karalábét télire eltenni, tartósítószermentesen. Amennyiben szép, egészségesek a karalábé levelei, ne dobd ki őket. Nagyon finomak párolva, krémlevesbe, vagy pedig fermentálva. Én a fehér fajtát jobban kedvelem, mert nagyra nő, és szerintem sokkal zsengébb, mint a lila karalábé, és nem is fásodik. A karalábét meghámozom. A karalábét leveseket szoktam felhasználni, de szeretem a borsika füves dinsztelt karalábét is. Nagyon finom a karalábé püré és a rakott karalábé is. Miután megpucoltam, megmosom a zöldségeket, majd ezt követően összedarabolom. Attól függően, hogy milyen ételben szeretném majd felhasználni, szoktam hasábokra, kockára vágni, de szeletekre is lehet, ha majd rántani szeretnéd. A karalábét miután összedarabolom, tisztára mosott, sterilizált befőttes üvegekbe teszem. Az üvegtetőket is sterilizálom. Ügyelek arra, hogy a tetők jól zárjanak, és sérüléstől mentesek legyenek. Én a régi tetőket is újra szoktam használni, de csak akkor, ha tökéletes állapotban vannak, nehogy tönkre menjen a karalábé. A használt befőttes üvegtetőket úgy ellenőrzöm, hogy tökéletesen zárnak-e, hogy a befőttes üvegbe forró vizet öntök, ráteszem a befőttes üvegre a tetőt, majd fejre fordítom. Ha nem csapeg egyáltalán a víz belőle, akkor a tető jól zár. Nagyon ügyelni kell azonban arra, hogy nehogy leforrázd magad, ezért érdemes edényfogókesztyűt használni. Miután a karalábé üvegbe került, teszek rá egy kis sót. Ez nem fontos, de szerintem finomabb az íze. Ezt követően vízzel teletöltem a befőttes üvegeket úgy, hogy az üveg nyakáig legyen a zöldség és a víz, és minden karalábé lé alatt legyen. Az üvegekre ráteszem a tetőket, és lezárom. A befőttes üveget fejre fordítom. Így ellenőrzöm, hogy jól zár-e az üvegtető. A karalábét vizes dunszba teszem. Én befőző automatát használok, de ha neked nincs, akkor edényben hagyományos módon is elkészítheted vizes dunszban. 95 percen keresztül hőkezelem 100 fokon. Mikor az idő lejárt, akkor kiveszem az üvegeket a befőző automatából, vagy leengedem az üvegek alól a vizet. Ezt követően mehetnek is a kamrába. Fermentálni is szoktam, és nagyon finom az így elkészített savanyúság, de erről majd legközelebb készítek videót. Ti hogyan szoktátok a karalábét tartósítani télire? Köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!